Zelk Zoltán. A három nyúl. Egyszer régen, nagyon régen, zúgó erdő közepében, három nyulak összegyűltek, selyem fűre települtek. Ottan se ültek sokáig, talán csak egy fél óráig. Amikor felkerekedtek, hogy már végre hazamennek, egy szarka felettük szállott, s felkiáltott. Mit csináltok, három nyulak? Úgy ültök ott, mint az urak! Úgy bizony, mint az urak, felelték a három nyulak. Ezután már urak leszünk, ebédre rókahúst eszünk. Nem fogjuk az időt lopni, most indulunk róka fogni. Csacsi szarka nem elhitte, repült is már a hírt vitte, s buta róka is elhitte. De hát hogy ne hitte volna akármilyen ravasz róka, mert a szarka így kiáltott. Egy jegenye fölött szállok, mikor lenézek a földre, három nyulak ülnek körbe, összebújva tanácskoznak. Jaj, mekkora nyulak voltak, jaj, mekkora fejük, szájuk, a medve egér hozzájuk. Hát még miről beszélgettek? Hogy eztán csak rókát esznek. Ennek a felese móka szedte is lábát a róka. Futott ki az erdőszérre, csak mielőbb odaérne. Hát, amint ott futott szaladt, szemben vele farkas haladt. Szaladj te is, komám farkas! Aj, mit láttam, ide hallgass! Az erdő közepén jártam, most is borsódzik a hátam. Sosem láttam ilyen szörnyet, ottan ültek három szörnyek. Három nyúl volt, és akkora fél méter is volt egy foga. Hát még miről beszélgettek? Hogy eztán csak farkast esznek. No, hiszen egyéb se kellett, a farkas is futni kezdett. A rókával versenyt futott, majdnem az orrára bukott. Addig futott, amíg szembe nem jött vele egy nagy medve. A medve így szólongatta. Hova szaladsz, farkas koma? Medve komám, ne is kérjed, szaladj, ha kedves az élted! Erdő közepében jártam, jaj, mit láttam! Három nyulak ottan ültek, éppen ebédre készültek, akkora volt foguk szájuk! Kisegérke vagy hozzájuk! Hát még miről beszélgettek? Hogy eztán csak medvét esznek. Egyébre se volt már kedve. Szaladni kezdett a medve. Elő róka, hátul medve, közbül a farkas lihegve. Így szaladtak erdőszérre, szomszéd erdő közepébe. Szaporán szedték a lábuk, szellő se érjen utánuk. Amíg futottak lihegve, egy vadász jött velük szembe. Nézi is őket nevetve, együtt szalad róka medve. No, hiszen csak ne nevessél, vigyázz, nehogy bajba essél, szaladj inkább te is erre, kiáltott rája a medve. Az erdőben három szörnyek, puska sem öli meg őket, három nyulak, de akkorák, nem láttál még ilyen csodát. Szedte lábát a vadász is, eldobta a puskáját is. Ilyettében megfogadta, most az egyszer érjen haza, csak ne fajják föl a szörnyek, soha se vadászik többet. Ez alatt a nyuszi házban, fűszálakból vetett ágyban, három nyuszi aludt szépen, összebújva békességben.